Hölgyeim és uraim, megfigyelhetjük a frissen leborjazott tűzoltóautót, ahogy éppen frissen létrejött kicsinyét őrzi. Ezek a tűzoltóautók általában rockfesztiválokon szoktak szaporodni. Mindig ide jön az anyatűzoltóautó lerakni tojásait, amiből kikelnek az apró tűzoltóautók. Ő még egy nagyon pici, például most kelt ki, ne is zavarjuk. A nagy tűzoltóautók általában állott vízzel táplálják kicsinyek, mint láthatják. Ez az anya is éberen, nyitott ajtókkal őrködik kicsinye felett. Mint láthatják, nagyon szépen nőnek, hiszen a sok állott víztől egyre változik méretük. A fesztivál résztvevői is megcsodálhatják a természeteme csodálatos aktusát, amint az új kis frissen létrejött tűzoltóautó megkezdi életét a természetben.